Bármi baj van, Barry Hackman segít. Mondják, a baj mindig magas sarkon érkezik. Így hát nem különösebben lepődtem meg, mikor belépett az a nő az ajtóba. A mese, amivel a nő előállt, már messziről bűzött. Életemben nem hallottam még ennél hátborzalmas sztorit. Valaki elanimálta a szabadságszobát. Az nyilvánvaló volt, hogy profiról van szó. Úgy döntöttem, felgöngyölítem az ügyet. De hol a sufniban kezdjek neki? Kit keresek egyáltalán? Ha legalább egy aprócska nyom lenne, ami... Nem tudhattam, hová vezetnek el a nyilak, de a szimatom azt súgta, kövessem őket. A szabadságszobrot nem animálhatta el valami rotring cerkás mazsola. Az Urániába lyukadtam ki. És már biztos voltam benne, hogy az emberemet ott megtalálom. De vigyáznom kellett. Az animátor nem ismer könyörületet. Tudtam, a Fábri teremben választ kapok pár kérdésemre a Budapest Film, az SPI, a Best Hollywood filmforgalmazóitól és a Minimax TV emberétől. Annyit kiderítettem, hogy az animációs filmben, ha csak nem állatos, Magyarországon nincs nagy biznisz. A Belleville rendezvú persze mindig kivétel. Anyagi haszon tehát nem állhat a szabadságszobor elanimálása mögött. Akkor mi lehet az indok? A mozgókép egyre csak homályosabb lett. Ezután az A-szekció filmjeire ültem be. Mind vérprofi gyanús alkotás. A francia, német, cseh, ír, angol és holland rendezők egytől egyig felkerültek a potenciális tettesek listájára. De vajon melyikük az én emberem? A nyócker, a fotós, a kivágós és a 3D-s technikák ötvözésével rögtön magára vonta a figyelmemet. Alaposan körül kellett néznem az egész estés magyar alkotás körül. A siker mindig gyanús. Úgy döntöttem, ideje körül szaglásznom a rendező Gauder Áron házatáján is. És hogy zajlott a forgatás? Hát a Guszti bácsival nehéz volt bánni, hogy még részegen jött a forgatásra. Borfoltosan? Borfoltosan a Ricsi egyszer leesett a Eresz csatornáról az erkélyről, úgyhogy nem volt egyszerű. Volt olyan jelenet, amit többször kellett felvenni? Hát egy olyan Guszti bácsi is állt, amikor sose bírtak saját magukkal szájszinkronba beszélni, és ezt 15-ször sikerült, ugye a hang és a száj. Köszönöm szépen a beszélgetést. Itt volt az ideje, hogy a fesztivál egyik szervezőjének, Liszka Tamásnak is utána menjek. Könnyen meg lehet, hogy ő bérelt fel valakit a szobor elanimálására. Egyébként is túlságosan nagyra törő fiatalembernek tűnik. Ma az Anifest, holnap a Szabadságszobor. Nagyon különös dolog egy ilyen fesztivált megszervezni, hónapokig dolgozni rajta, és aztán látni, hogy a terveink így többé-kevésbé összeállnak, de 3 nap alatt le is zajlanak. Ugye a fesztivál utáni napon már fényképeket fogunk csak nézegetni, hogy mi minden történt, amiket a nagy szaladgálás közben talán észre sem vettem. Az Aardman Animation legújabb gyurmafilmjei hemzsegtek a mesterek pompás új lenyomataitól. Azt sem tévesztett meg, hogy ezek a filmek versenyen kívül indultak a fesztiválon. Ami profi, az profi.
Éreztem, nyomon vagyok. És éppen ilyenkor szokott beütni a krach. Csapdába kerültem, és fogalmam sem volt, hogyan mászok ki ebből a pacából. De Barry Hageman soha nem adja fel.